100,1 Győr plusz, mi vagyunk a város hangja. A Győri Édesben Kardos Péter ismét a beszélgető partnerem. Szerbusz Péter! Jó napot kívánok, mindenkit üdvözlök a hallgatóságon. Nem titok, hogy ugye mi többször beszélgetünk egymással, és az sem titok, azt hiszem, hogy elárulhatom, hogy aktuálisan, amikor foglalkoztat engem valamilyen téma, vagy valamilyen kérdés, akkor szoktam veled beszélgetni, és esetleg van-e kedved eljönni, és mondjuk erről vagy arról a témáról beszélni. És legutóbb én a félelmet említettem neked, mert engem nagyon-nagyon foglalkoztat ez a kérdés. Mindenkit foglalkoztat valószínűleg. Igen. Ez egy borzasztóan összetett dolog, most én kifejezetten például az egzisztenciális félelem, ami engem nagyon foglalkoztat. Ez a kiinduló pontja az egésznek, hogy a félelemről beszélgessünk, hogy vajon miért van ez így? Igen, a félelmet azt körbejárták már mindenféle szakértők és különböző témákból, úgyhogy lehet ezt a felszínen kapargatni, ezt a témát, és lehet a mélyére menni. Különböző irányokból is meg lehet közelíteni, de hogyha azt gondoljuk, hogy egy konkrét félelem irányából közelítjük meg, akkor mondjuk egy technikát vagy megközelítést próbálunk alkalmazni, míg például én úgy gondolom, hogy ennek a gyökerei, tehát annak a mélyében mi van, hogyha valakinek félelmei, szorongásai vannak, és ez egy kimeríthetetlen téma, mert mögötte valami nagyon mélységes dolog van, ahogy én ezt észrevettem. Tehát az egzisztenciális szorongásnak ugye az exist szó azt jelenti, hogy létezés. A létezéstől való, tehát a létezésben való lét, hogy is mondjam, hogy hogyan definiálom önmagam, tehát a saját énképem, a szerepem a világban, ezek mind-mind befolyásolják azt, hogy hogyan nézek a világ, de világnézeti kérdés is. Tehát a saját magam szemlélése, illetve hogy hogyan látom a világot. Én szerintem elsősorban ez az oka ennek az egésznek. És minden más félelem az innét következik, és akkor mehetünk esetleg konkrét dolgok felé is. Minden helyzetben van egy aláfelé rendeltségi viszony, meg egy mellé rendeltségi viszony, és mondjuk társkapcsolatokban mindenkinek van egy ilyen, meg egy olyan szinte, ha csak nem teljesen magányos. És általában, hogyha jól mennek a dolgaink, amiről beszélgettünk itt a rádióműsor előtt, akkor állandósítani akarjuk azt a helyzetet, azt az élethelyzetet, azt a életminőséget, azt a társat, amiben vagyunk. Bárcsak örökké tartana, ezt így a saját szavaiddal így mondtad. Na de ez olyan, hogyha egy állandóan változó világban szeretnénk valamit kimerevíteni a képet egy filmben, egy pontot, vagy tehát a hullámlovas meg akar állni valahol, miközben, tehát vagy látjuk azt, hogy ez egy folyamat, ez egy áramlás, ez egy olyan dolog a világnak, a világlátásból fakad, hogy milyennek látom az egészet. Hogyha annak látom, hogy ez egy folyamat, akkor élvezni tudom a hullámlovaglás. Bármi történik is, mert tudom, hogy a hullámvölgy után jön a hullámhegy, és akkor megpróbálok rajta maradni, de ha nem, akkor sincs semmi baj, mert fölveszem a deszkát, és megyek tovább. Nem is tudjuk, hol van az alja, mert az ember a szíj alul. Így van. De... Tehát én nem korlátozzam le ezt egy főnök beosztott viszonyra, vagy egy munkahely elvesztéséről kapcsolatban, mert ha ezt így nézi az ember, akkor az olyan, mint amikor kajakoztam, akkor megtanították, hogy kell örvényben úszni. Tehát nincs esélyed akkor, hogyha kapálozol. Kell engedni legmélyre. Behúz, lemész, ott már nincs nyomás, kilépsz, és akkor rendben vagy. Tehát úgy megpróbálod élvezni a helyzetet, bár az nagyon nehéz, akkor pánikba esel. Tehát a megsemmisüléssel van valamilyen viszonyban ez a dolog. Úgyhogy a flow élmény itt is bejön egyébként. Én azt gondolom, hogy például a nagy egészet nézzük, akkor én hallottam egy olyan képet, én képekben szeretek beszélgetni általában. A félelem és az elmúlás az egy olyan pont, ami olyan, mint a madárijesztő. A madárijesztőt hova rakják? Oda rakják, ahol van a mag. A madár tudná azt, hogy azért rakták oda, mert ott a kaja, akkor ahol a félelem van, ott lehetne oda mennek kajálni. Akkor oda menne enni. Igen. Tehát magyarul a madárijesztő jelképezi a félelmet, valószínűleg nem biztos, hogy minden félelem és minden tragédia és minden rossz dolog ilyen, de valószínűleg ott lehet találni valamit. Minden nagy kultúra összekapcsolja a megsemmisülést az élettel. Hogyha elveszíted az életed, akkor megtalálod. Hogyha meg akarod tartani, akkor elveszíted. Ez egy jézusi mondás. A flow elméletben, amikor azt mondja, az én felettség, amikor nincs ott az ego, amiről beszéltünk múltkor, megszűnik a személy, benne van a folyamatban. Tehát valahogy élvezet. Tehát a megszűnéssel kapcsolatban van az. Hogyha ezt másképp szemléljük, vagy a mindfulnessben, vagy a figyelem fókuszálásában, vagy a keleti filozófiákban ez a jelenlétnek az átélése,
ott az itt és mostban ez megszűnik, minden, ami egyébként, amihez kötődtél. És akkor az áramlásban vagy benne. Egy kis kapu belesel a függöny mögé, hogy úgy mondjam, azáltal, hogy az ego nincs, és itt én most elővenném a görög drámáknak a képét. A görög színházban mindenki tudja, hogy a szerepeket, azokat egy ilyen maszkkal játszották le. Magunk elé tettük a maszkot, és ezt így hívták, ezt a maszkot, hogy persona. Így jelenti a személy. De mit jelent ez a szó? Úgy hívták a maszkot, hogy persona. Igen, de miért? Mert a sonic azt jelenti, hogy hang. Ugye szuperszonikus a hang fölötti. A sonic azt jelenti, hogy hang. A persona azt jelenti, hogy ahonnét a hang jön. Tehát van a maszk, és van mögötte valaki. A maszk az ego, hogyha azt gondolod, hogy a szereppel azonos vagy, akkor, és állandóvá akarod tenni a szerepet ebben a játékban, akkor megsemmisülésnek éled meg, hogy valami történik a maszkkal. De ráéghet a maszk az arcunkra. Ahonnét a hang jön, tehát valaki fölvette ezt a maszkot. Tehát meg kell tudni különböztetni azt, hogy ki van a maszk mögött, mert amikor megszülettél, még neved sem volt, még nem volt traumáid, semmi nem volt, de valaki kipislogott azokon a szemeken keresztül. Az már az a személy volt. És az a maszk, az az ego, az aki lett belőled, azok az élmények összessége, na de ezzel nem voltál akkor azonos, és most sem vagy az. De érted, gyakorlatilag az a helyzet, hogy nem tudom, mennyire érthető ez. Teljesen érthető, én értem, köszönöm. Tehát ez egy nagyon szép kép. Csak hogy itt nem állunk meg. Ugyanis van egy dráma, amiben részt veszünk. Van egy forgatókönyv, és van a rendező. Ha nem tudunk arról, hogy drámában veszünk részt, ez a játék, hanem azt mondom, hogy ja, én most egy szereppel azonosok, én igazgató vagyok, én orvos vagyok, én nem tudom micsoda vagyok, akkor ennek az elvesztése tragédiaként éljük meg. De ha nem így nézünk rá, hanem a drámát látjuk, akkor hát semmi gond nincsen. Nem tudom, mennyire érthető. Abszolút, ez a nagy egész, amit mindig mondasz, hogy a nagy egészet kell szemlélni. Van egy folyamata az egésznek, és ha erre nem, ez a forgatókönyv, és hogyha erre nem látunk rá, van egy lineáris része, és van egy ciklikus része. A lineáris része a forgatókönyv. A rendező, az mondjuk lehet bárki, aki azt gondolja, lehet Isten is, vagy bárki, akire az a rendező. Figyelünk-e a rendezőre, tudjuk-e, hogy mi a dolgunk ebben a drámában, de egyébként lehet szerepeket is váltani, meg sok mindent csinálni, de itt úgy néz ki a világban, hogy senki nem tudja szinte azt, hogy egy drámában játszik, mindenki össze-vissza játsza a szerepeit, ragaszkodik ezekhez a maszkokhoz, ráig a maszk az arcára, és aztán itt rohangászunk a ködben, és egymást tiporjuk le. Miközben csak egy-egy ember tudja azt talán, hogy gyerekek, ez egy játék. Milyen jó lenne, hogyha úgy élnénk. Ugye, hál' Isten, az én szakmám az azért csodálatos a színházban, hogy mindig játszunk. Igen. Hogyha ilyen játékosan tudnánk felfogni az életet, idézőjelben játékosan, mert felelősség az ugye mindig van. Igen, de játékosság az akkor működik, amikor elkezdi figyelni az ember az jelenségeket. Odafigyelve éli az életét. Tehát megint egy kép. Ha mondhatom, tele vagyok képekkel, de szerintem ugye az első 3 évünket képek alapján éljük meg, nem fogalmak alapján. Van egy poratka, amelyik benne él egy színes szőttes szőnyegben, a fonákján, és akkor ott élnek a poratkák. És akkor valaki ezt leírta, nem tudom, olyan szépen ezt, amire emlékszem, azt nagyon tetszik. Egyik elkezd gondolkodni rajta, hogy de össze-visszaállnak ezek a kis szálak, fonalak, stb. Ilyen szín, olyan, de kaotikusnak tűnik. És akkor porolás során valamelyik így átkerül a másik oldalra, és fölül elkezd látni, hogy gyerekek, ebben mintázata van ennek a dolognak. És elkezd összefüggéseket látni. És aztán visszakerül a többiek közé, ebből semmit nem fognak elhinni. Semmit. Egyébként a Mahatma Gandhinak az előtagja, a Mahatma, azt jelenti, hogy emelkedett. Tehát, hogy fölülről nézni rá. Na most ehhez egy olyan szemléletmód kell, ami a többiek számára egy álomvilágnak tűnik. Miközben a valóság az, és nem az, hogy a teljes káoszban összevisszaságok működnek. Mert egyébként maga a káosz elmélet is arról szól, fraktál geometriákról beszélünk, ha én nem megyek bele, valaki akarja nézzen utána, kaotikus dolgoknak, amiről már beszéltem is, mögötte mintázatok vannak, rend van. De ezt addig nem lehet látni, amíg nem figyeltük meg. Értjük? Tehát, hogy igen. Ez egy olyan dolog, hogy a természettudományok ezt közelről nézik. Ha több irányból nézel rá, akkor már mondjuk több természettudományos vonalról, vagy a művészet területéről, mert művészetek is
A Vörös Sándor költészete például az ilyen. Vagy olyan, Dalinak a művészete például egy kicsikét olyan misztikus. Tehát egy kicsikét nem egy irányból érdemes ránézni az életre, és azt mondják, hogy kinek van erre ideje, hogy ilyesmivel molyoljon, meg foglalkozzon. Hát két lehetőségünk van, vagy szánunk rá időt, vagy azonosulunk a maszkkal, és amikor elveszítjük a igazgatói, orvosi, tanári, vagyok valaki maszkot, meg egót, akkor tragédia lesz, mert nem tudjuk, hogy ki vagyok én. Fú, de ez mennyire összetett, mert hogyan lehet ezt tudatosan csinálni valahogy, mert valószínűleg a félelmek is megszűnnek akkor, hogyha a nagy egészet tekinti az ember. Tehát ez ennyi a kérdés, ennyi a megoldás, tudom, hogy ez nem ilyen, hogy fekete vagy fehér, de hogyan próbáljunk meg úgy élni, hogy ne féljünk? Elvileg ez egyszerűnek tűnik, de egész életünkben tanuljuk, jó esetben tanuljuk, de szerintem a 99% az emberek nem tanulja, mert ösztönösen él. De én olyanokkal beszélgetek sokat, akik ezt tanulják. Akik ezt megpróbálják szemlélni, önkritikusak, fejlődni akarnak, stb. Tehát nem csak egy személyiségfejlődésről van szó, önismeretről van szó, hanem a világ teljesebb képéről van szó. És benne van a pszichológia, benne van a filozófia, benne van az, tudom én nem vallást mondok, hanem inkább bizonyos világnézeti dolgok. A természettudomány vastagon benne van, mert a szubatomi fizikában abban nagyon-nagyon a semmi meg a valami. Ugye a vákuumkamra, amiről beszéltünk talán, de ebbe sem megyek bele, mert erről az egyik rádiós már szó volt. Tehát az üres teljesség és a teli üresség, ez már minden az ókori int filozófia benne van. Tehát nem azt mondták, hogy nirvána, hogy semmi, hanem azt mondták, hogy az üres teljesség, ugye ez egy paradoxon. De hát belenézzünk a vákuumkamra, akkor fontosan keretkezik, tehát állandó. Ilyen. Az a lényeg, hogy kerülsz bele ebbe a dologba. És van egy élményem, egy saját élmény. Amikor még a 90-es években egy főiskolán tanultam, akkor mellette dolgoztam egy étteremben, a Gandhi nevű étteremben, és ott a főnök, az Albert, egy rendkívül aranyos ember, minden reggel összehívta a társaságot, és egy rendkívül érdekfeszítő módon elmesélte, hogy szeretnünk kell azokat az embereket, akik jönnek be, és akkor jól tudjuk ezt csinálni, és te is élvezed. És jött egy új srác, amelyik először volt ott, és egy ilyen egyszerű fiú, de nagyon tiszta gondolkodású. Először ült ebbe a körbe. És láttam rajta, mert velem szemben ült, hogy annyira figyel, hogy szinte belefeledkezik abba, amit mond a főnököm, az Albert. De láttam a szemén az a csodálat, hogy nem az Albertre, hanem az, hogy milyen nagyon nagy dolgokat, és ahogy. És egyik pillanatra a másikra egyszer rémültem, fölpattant és elszaladt, és aztán csak 1-2 óra múlva került elő. És megkérdeztek, hogy mi történt. És elmondta, hogy mit élt meg. Azt élte meg, és ezt minden kultúra ugyanígy írja le, minden történelmi korban, hogy amikor figyelsz valakire vagy valamire, igazán, szóval ő ezt élte meg, ez a fiú, hogy azt érezte, hogy egyik pillanatra a másikra a társaság nem kívül volt, hanem belül. Tehát az ő saját személyiségén belül kitágult, ő megszűnt, tehát egy halál... Az ego szűnt meg. Az ego szűnt meg, de akkor egy ilyen halál közeli élmény volt, mert ő megszűnt, de mégis, tehát egy nagyon pozitív élmény volt, mert egy nagyon meleg, jó érzés volt, de közben ő nem volt ott, mint amiről a Csíkszentmihalyi beszél. Figyelem, pont ugyanazt érte meg, mint a kisgyerek, amikor játszik. Csak ő neki már megvolt az egója, amit elvesztett. Igen. Na most elvesztett ez valamit. Ez volt az ijesztő. Végtelenül félelmetes érzés volt az a szeretettei érzés, mert elveszített valamit önmagát a figyelemben. Értjük? És úgy elszaladt, hogy 2 óra múlva került elő. Na most ugyanez, hogyha valaki igazán figyel és rákoncentrál arra, ami bármire vagy bárkire, teljesen mindegy, az a belefeledkezés, ott van a feledkezés. Az, hogy hát az önfelett. Értjük? Ha meg akarod tartani az életedet, akkor elveszíted. Hogyha elveszíted, akkor megtartod. Jézusi mondást tökéletesen leírja. Azt, hogy ha meg akarsz egy szerepet tartani, akkor nem tudsz szeretni, nem tudsz figyelni, akkor te arra koncentrálsz, hogy ez megmaradjon, ne veszítsd el, hogy az egy örökké tartson, valami olyasmi tartson örökké, aminek az a dolga, hogy változzon. Értjük ezt? Ez egy hatalmas dolog, hogyha valaki erre ráébred, akkor, na de ide értjük ezt? Igen, ez egy folyamat, és erre kell nyitottság is kell, hogy az ember ideig eljusson. Igen. Minden alkotás folyamata egyébként elűzi a félelmet pont emiatt. Minden alkotási folyamat. Ha tényleg csinálsz festészet, versírás, vagy akár a sport, vagy bármi. Ha rákoncentrálsz, akkor az egód nincs ott. Megszűnik, igen. De teljesen mindegy, csak szeretni kell csinálni. Tehát, hogyha valaki fél,
és nem szereti, amit csinál, akkor sürgősen keresön valamit, amit szeret csinálni, és abban mélyüljön el. És feledkezzen bele. És akkor a félelmek, akkor önazonos leszel, te gyakorlatilag imádod azt, amit csinálsz, de már feltételezed, hogy te egy folyamatban vagy, és nem állandó az, amit most elértél. És hogyha ezt feltételezed, akkor nincs félelmed attól, hogy elveszíted. Ez így oké? Igen. Gyakorlatilag ez akadályoz meg abban, hogy elérd azt, amire, hát nem tudom, hogy jó ez a szó, de hivatott vagy amit meg kell, hogy tapasztalj a folyamatban. Igen. A krízis görög szó azt jelenti, hogy döntés. Tehát egy olyan helyzetben, amikor veszteség ér, akkor az egót éri veszteség, és akkor van egy helyzet, amiben dönthetsz. Ez a krízis. Tehát a krízis az egy pozitív folyamat, pozitív dolog. Tehát már pozitívnak tehát úgy is szemlélhető, hogy pozitív, mert nyilván, hogyha nem így nézed, akkor attól függ, hogy honnét nézed nyilván. Tehát ha te azonosulsz azzal, hogy egyébként nagyon érdekes, hogyha azonos a szereppel, akkor biztos, hogy azt gondolod, hogy igazad van. És hogyha nem azonosulsz azzal, akkor annyi bizonytalansági tényező jön szembe, ami egyébként izgalmassá teszi a változást, hogy sose fogod azt mondani, hogy igazam van. Hanem azt mondod, hogy valószínűségekről beszélgetünk. És Heisenberg, ugye egy atomfizikus, ugye a határozatlansági relációban, tudod, pont erről beszél, nem biztos és fix dolgok vannak, hanem valószínűségi mintázatok. Ezért aki onnét ismered meg azt, hogy valaki jó irányban halad, hogy nem mondja azt, hogy igazam van. Tehát ilyet soha nem mond ki. Hanem azt mondja, hogy most így látom, és mondd el azt, hogy mi az, amit te erről gondolsz. Ez egy hiteles dolog. Az összes többi nem az. Értjük? Tehát, hogy egyébként nagyon érdekes az is, hogy nagyon sokféle módon hozzá lehet. Ja, és a hit meg a bizalom ebben, mert ugye nem lesz benne biztos. Ezért hinni kell benne, vagy hogy mondjuk, hogy bízni kell benne. Na de hát nagyon érdekes, a etimológia is érdekes, hogy a credo és a kredit, a hit és a hitel ugyanaz a magyar és latin szó. Ugyanaz a gyöke. Semmi köze a latin nyelvnek egy magyar nyelvhez, és mégis ugyanaz a szó, gyök. A credo és a kredit. A hit és a hitel. Tehát a bizalom. Ennek mind a pénzügyi rendszer és a bizalmon múlik. Ha mindenki megegyezik abban, hogy ennek értéke van ennek a papírnak, akkor válik értékessé. Egyébként semmi értéke nincsen, mert ez egy papír. Értjük? Tehát magyarul az, hogy bárminek értéke van, bárminek, az azon múlik, hogy te bizalmat szavazol neki, vagy nem. Ezt nem tudom, mennyire értem. Igen, értem. Olyan sok az információ, hogy én gyakorlatilag csak pillogok. Mert idő kell, míg az ember be tudja fogadni ezeket a dolgokat, én azt gondolom. Tehát érdemes újra meghallgatni, kedves hallgatók, azt, amiről beszélünk, mert... Időre, ez visszatérek mindjárt. Igen, tehát érdemes újra hallgatni, mert nagyon sok, és az embernek csak így esik le az álla. Hát én azt szeretném, hogyha essen. Tehát nem azért, mert úgy érzem, hogy én szeretnék túlhaladni azon, hogy hatást akarjak elérni. Mert nem érdekes az, hogy ki vagyok. Tehát, hogy mögött olyan izgalmas dolgok vannak, hogy... Amiről beszélsz, azzal érsz el hatást. Igen, viszont biztos érezhet, hogy élvezem azt, amit csinálok. Hát, az idő fogalma egyébként kulcskérdés. Tehát az ember gyors változásokat akar. Gyorsan akar valami eredményt elérni. De nézzük meg a természetet, az hogy működik. Hogy időt ad a dolgoknak. Egy gombát a természet nagyon gyorsan felnöveszt, de mekkora stabilitása van egy gombának? Nagyon gyorsan meg is hal. Ennyi. Igen. Tehát ami gyors, az gyakorlatilag egy nagyon-nagyon kevésbé kezelhető, értelmezhető dolog. A tölgyfát azt meddig növeli a természet? vagy egy mamutfenyőt. És mi lesz belőle? Stabilitását ugye? Nézzük meg. Igen. Tehát hogyha időt adjunk annak a folyamatnak, amiről eddig is beszéltünk, és nem akarunk rohanni, tehát sem előtte, sem utána nem akarunk lenni a dolognak, hanem élvezni a folyamatot. Pillanatot akarjuk megélni. Akkor gyakorlatilag azt a tölgyfát növeljük magunkban, ami egyébként mindenkiből lehet valami stabil. De ez egy időkérdése, és azt a folyamatot ahhoz meló kell beletenni. Ugyanígy a pillangó például, amikor a hernyó el se tudja képzelni, de egy kétdimenziós mozgású lény valószínűleg nem tudja elképzelni a harmadik dimenziót, hogy ott a térben repülni. Egyáltalán semmiféle elképzelése nincs róla. És egyszer csak valami tragédia történik,
csinálunk egy ilyen, bebábozódunk, és egy sötét, igen, folyós, széteső valamiben leszünk, megszűnünk hernyóként létezni. De ez is egy olyan nagyon-nagyon lerágott, elcsépelt valami. De a természet úgy mutatja be nekünk az összes dolgot, mindent, ami van, hogy egy példa, egy minta, egy szimbólum, egy jelkép lehessen. A szimbolein a görögül azt jelenti, hogy egységesíteni, egyesíteni a képet a jelentéssel. Tehát nem véletlen, mindent, megfigyeled, azért van az, hogyha megfigyeled a természetet, bármit megfigyelsz a természetből, az neked egy tanítás lesz. De hogyha csak, nézd, a kisgyerek, az rácsodálkozik a katicabogárra, igen, mondjuk. De bármire, és mi veszett el belőlünk? A rácsodálkozás. Azt hiszük, hogy tudjuk, azt hiszük, hogy ismerjük. Gyakorlatilag senki semmit nem tud, meg nem ismer, mert olyan végtelenül kevés információval rendelkezünk, hogy nagyképűség és egoizmus az, hogy nem tudsz csodálkozni. Tehát az a nagyképűség, hogy nem tudsz csodálkozni. A csodálkozás. Tehát, mert valóban az egyébként. Tehát, hogyha valaki elképzeli azt, hogy tehát két világszemlélet van. Az egyik világszemlélet azt mondja, hogy tök értelmetlen az egész, te véletlenül vagy itt egyébként, és meghaltál, elmúlsz úgy, hogy semmi. Hát azért ez elég vigasztalan. Ez nagyon szomorú volna. Most ez világlátás, és semmi bizonyíték nincs, ez is egy hit. Igen. Ez is egy hit. Na de ennek az a bizonyítéka, figyelj, ha ez igaz, akkor vegyél egy telket a Balatonon, tegyél a telekre mindent, ami egy házhoz, egy nyaralóhoz szükséges, mindent, tégla, deszka, mindent tegyél oda, ami szükséges ahhoz, hogy legyen egy nyaraló, de mindent. Közölj vele energiát, tehát napsütést, és adj neki hosszú időt. Mikor lesz belőle nyaraló? Hát, sose. Mert mi kell még hozzá? Te magad. A tervrajz. Igen. Az a fajta, a munkáskezek, amik csinálják, na de mindenek előtt valaki, aki kitalálta azt a nyaralót. Tehát az információ megelőzi az anyagi világot. És szoktak valaki mondani, vagy egy nagyon jó példát, hogy a krétával felírod a táblára, hogy 1 meg 1 egyenlő 2, ez egy információ. A kréta hordozza az információt, a kréta anyaga, de ha letöröd a krétát, akkor megmarad az információ, hogy 1 egyenlő 2? Megmarad, tehát nem a kréta. Nem, hát az attól, a kéz, aki fölírta az. Na de az a kéz is eltűnik. Aha. De az információ marad, így van? Hol van az információ, hogy 1 meg 1 egyenlő 2? Nem tudom. Hát azt mi se, senki nem tudja, de hogy nem a krétaporban, nem az agyadban, az egészen biztos. Igen. Az információ az nem anyagi dolog. Tehát megelőzte. Még az evolúció azt mondja, hogy ősrobbanás, hidrogén, stb. Tehát, hogyha a hidrogénnek elég időt adsz, akkor előbb-utóbb ember lesz belőle. Hát ez egy nonsens. Mert az információt nem veszi figyelembe, pedig az is egy olyan mennyiség, mint az anyag megmaradás, meg az energia megmaradás. Annyira érdekes, hogy minden egyes témában, amiben beszélgetünk, nem véletlen, hogy mindig ide lyukadunk vissza. Először is ott van az a hullámzás, ugye, a folyamat része, hogy fent és lent, és aztán pedig visszalyukadunk megint a... Igen. Na de ha csak valaki ezt megsejti, és komolyan veszi, nem tud nem lelkes lenni. Képtelenség, hiszen rájössz arra, hogy ez igazából van értelme az egésznek. Az más kérdés, hogy megtaláltad vagy sem, mert az egy meló, az munka. Idő, folyamat, odafigyelés, befektetett energia. De hogy van értelme, az ott esik le neked, amikor ezeket elkezded tanulmányozni, és így leesni, és beszélgetsz olyan emberekkel, és stb. Tehát van két lehetőséged, egyik sem bizonyított. Az egyik az, hogy azt hiszed, mert az egy hit, azt hiszed, hogy semmi értelme, vagy azt hiszed, hogy van. Ez a két lehetőség van. Ha van, akkor ás le. És mennyivel jobb, én azt gondolom azt hinni, hogy van, és mennyivel jobb a csodákat észrevenni napi szinten. Hát így van, hát egyébként, és hol vannak akkor a félelmek, amikor, mert ugye a félelmebből indultunk el. A félelem. Tehát olyan érdekes, hogy a magyar etimológia sem olyan érdekes, hogy az egészre utaltság, az egészség, meg a félelem, valami kapcsolata biztos van, tehát tehát nem csak a természetet lehet megfigyelni, hanem a nyelv bölcsességét is, tehát a nyelvtant például. Tehát semmi véletlen nincs a credo, kredit, hitel, félelem, egészség, stb. Mert ezek valamit jelentenek. Valamire mutatnak, valamire utalnak. És hogyha azt mondod, hogy ezeken így átugrasz, de nem, hát miért kell átugrani? Csodálkozzál rá. Hát nem kell átugrani, csodálkozzál rá. És mi az, hogy fél? Azért, mert nem vagy egész. Igen.
Hát amikor a bal meg a jobb agyféltekérdél csak a balt vagy csak a jobbat használod, akkor vagy egy elborult mérnök vagy, aki nem érti az embereket, vagy egy elszállt művész, aki nem tud a földön járni. Érted? Tehát és akkor van okot félni. Érted? Igen. A félember vagy, tehát hatalmas bölcsesség az, amikor kettőből van összerakva az egész. Férfi, nő, bal, jobb. Most ez pozitív, negatív, teljesen mindegy. Itt a negatívnak, meg a pozitívnak nem erkölcsi minősége van. Ez nem etikai norma. Igen. Az más. Igen. Etikai norma az a diabolosz. A diabolosz a görög szó azt jelenti, hogy szétdobáló. Szana szétdobálni, szétszórni. Ez jelenti a diabolosz. Ebből jön a gonosz, meg a sátán, meg nem tudom micsoda. Tehát minden rossz, ami szembefordít, és szétdobál. Azok a rossz dolgok, amik szembefordítanak, és szétdobálnak. Érted? És minden, ami egységesít, ami egységgé tesz, egyesít, egyesülésről szól, ez akár testi, akár az mind az teljességről szól. És mennyire érdekes, hogy félelem, szétdobálás, ez a rossz, tehát meg az, hogy szembefordít. Hát az embereket szembefordítjuk egymással, akkor elkezdenek félni, és már is ott van a rossz. Így van, tehát az, hogy most valami rossz, vagy nem rossz, az onnét derül ki, hogy szembefordít, vagy szana szétszór. Azok a rossz dolgok. Szórjuk szét a figyelmet, nem a poláris, szórjuk szét az energiákat, szórjunk szét mindent. Nagyon jó, a szórakozás mit jelent? Szétszóratni magad. Abban a tevékenységben te nem koncentrálsz, hanem szóródsz. Szórakozás. De van jó szórakozás, meg rossz szórakozás, de a szórakozás szó maga a szétszórásról szól. Mert kikapcsolódni akarok. De miért akarsz kikapcsolni? Kapcsolódj be. Kapcsolódj be, igen. Figyelj, nézd, láss, így van, érd meg. Az emberek 99% eleve ki van kapcsolva. És még aztán még ki akar kapcsolódni. Igen. Mert a munkahelyén sincs bekapcsolva. Mert nem szereti. Nem szereti, és ezért nincs nem bekapcsolva. Nincs jelen, tehát akkor nincs a folyamatban, nem szörfözik a hullámon. Pedig milyen jó meglovagolni azokat a hullámokat. Hát lejárt az időnk. Igen, eltett fél óra. Én részesen vettem, viszont rengeteg dolog elhangzott. Még verset mondtál nekem. Igazából én a természettudományokat nagyon szeretem, meg néhány, nem a verseket, hanem van egy-két olyan vers, amit azért tartok fontosnak, mert aki ezt leírta, az rengeteget szenvedett és félt. Például Vörös Sándor. És a Teljesség felé című kis könyvében leírja összefoglalva azt, amit egyébként erről én most itt mondtam, csak ilyen kicsit poéziszerűen, tehát kicsit költő ilyen, de nagyon-nagyon jól, mert paradoxonokban beszél. És egy másik helyen, a Töredékében, egy élete végén leírta, Én is című versében leírja azt, hogy hogyan indult neki az életnek, és ezt még így zárásként gondolnám felolvasni, vagy tudom fejből is, de azért nem akarom még véletlenül se eltéveszteni, mert annyira szép és jó. 4 verszak, de minden verszak csak 2 sor, tehát nagyon rövid. Így szól ez a vers, hogy én is világot hódítani jöttem, és magamat meg nem hódíthatom. Csak ostromolhatom nehéz kövekkel, vagy ámíthatom és becsaphatom. Valaha én is úr akartam lenni. Ó, bár jó szolga lehetnék. De jaj, szolga csak egy van, az Isten, és uraktól nyüzsög a végtelenség. Nagyon jó végszó volt. Hát én azt kívánom mindenkinek, hogy lelkesen vesse bele magát a rácsodálkozásba mindenféle folyamat, bármire legyen szó, találja meg azt a munkát, ami örömet, meg élvezetet okoz neki, és akkor nem kell félnie. Ja, hogy az életet úgy szemlélje, hogy ez nem a szerepéről szól. Nagyon szépen köszönöm, Péter, hogy beszélgettél velem ismét. Köszönöm.